Az elmúlt hónapok megmutatták, mégse vagyunk a természet teljhatalmú urai. Annak a káros következményeit, hogy átalakítottuk az ökoszisztémát, lassan mind a bőrünkön érezzük. Már nem annyira hihető, hogy a Homo sapiens a teremtés koronája, aki kényelmessé alakította a természetet, mert ez a komfort egyre fullasztóbbá válik. Az uralomhoz pedig az is hozzátartozik, hogy az emberiség kiemel vagy eltöröl növény- és állatfajokat pillanatnyilag vélt érdekei szerint. A legcselesebb, amikor egymás ellen játsza ki alapvalóit. Például Amerikában megfog egy kedves kis növényt, elhozza Európába, megkeresi neki a legideálisabb helyet, gondosan elülteti, jó szülőként gondozza, bíztatja, hogy nőj nagyra kincsem. Majd amikor az megfogadja a tanácsát, és vidáman kiterjeszti a gyökereit és a lombjait, az ember megjelenik egy baziláncfűrésszel vagy sövénynyíróval, fogja azt a kis szegény boldog növényt, és a többiek védelmére hivatkozva, hogy bocs, de a szomszédaid, akik előbb voltak itt, panaszkodtak rád, és amúgy nekem is rohadtul elegem van már belőled. Kivágja, kitépi, a gyökereig kipusztítja. Na jó, ez lehet kicsit túl drámaira sikerült, de legalább szórakoztatóan felvezettük az idegenhonos inváziós fajokat. Pár évvel ezelőtt kijött egy EU rendelet, amely néhány úgynevezett idegenhonos inváziós növény- és állatfajt, angolul Invasive Alien Species, költség-haszon elemzés alapján nem enged át az EU határon, a már itt élőket pedig kiirtásra ítéli. Az ítélet meghozatalánál fontos szempont volt az ökoszisztémák védelme, de csak amennyiben azok hozzájárulnak az emberi jóléthez. Így végső soron olyan szempontok döntöttek, amik euróban kifejezhetőek. Tehát mondjuk, ha egy faj 10 euró hasznot hoz, az okozott kár viszont 20 euró, és a kiirtása csak 5 euróba kerül, akkor mindez egyenlő egy halálos ítélettel. Mondok pár példát erről a listáról. Karolinai tündérhínár, kínai muntjákszarvas, közönséges víziátszint, csinos tarkamókus, mosómedve, közönséges ékszerteknős, szent íbisz. Az idegenhonos fajok olyan élőlények, amik emberi beavatkozással kerültek egy új helyre. Ezzel szemben, ha mondjuk egy kis afrikai elefánt úgy dönt, hogy az asszály miatt saját maga átúszik mondjuk Lampedusára, akkor onnantól kezdve, hogy partot ér, nem egy idegenhonos faj, hanem európai elefánt lesz. A rendelet szerint legalábbis. Egész más a helyzet a partra úszó emberekkel. És azokat nevezzük inváziós fajoknak, amik a meggyengült ökoszisztémákban és természetes ellenségek hiányában robbanásszerűen elszaporodtak. Mindez pedig érzelmek széles skáláját váltja ki az emberekből. Nem az ökológiai folyamatok átlátására törekszenek, inkább állatmeséket, növénytörténeteket próbálnak írni, mint például, amit mi mondtunk el a baziláncfűrészről és a szegény kis boldog növényről. Ez a növény egy szörnyeteg, egy terrorista, mondják az ökoxenofóbok. Pedig ha jobban megnézzük a történetet, nem ők a bűnözők. Ők is áldozatok. De az is megesik, hogy egy növényt hazafivá avatnak, és ez nem is kell évezredes együttélés egy embercsoporttal, elég, ha a politikai játszmákban bunkósbotnak lehet használni. És mivel az ökológusok, az erdészek és a termelők mind mást mondanak, ezért a politikusok könnyen választatnak maguk számára olyan szakértői véleményt, kicseresznyézgethetnek olyan adatokat, amik alátámasztják politikai üzenetüket. Így esett meg az akácfa felemelkedése is. Az akácfa egy idegenhonos inváziós fafaj Észak-Amerikából származik. Mégis a magyar emberek többsége egy jellegzetesen magyar fának tartja, ez derült ki több felmérésből is. Például az MTA országos reprezentatív felmérésén, ahol az akácfa végzett az első helyen 63%-kal, míg a tölgy csak második lett 25%-kal. Éppen ezért a legbátrabb ország, Magyarország, a rendelet ellen szavazott az EU parlamentben. Mindez pedig egyedül az akácfának volt köszönhető. A képviselők kérték, ne kerüljön fel az EU-s tiltólistára.
Ami azért is meglepő, mert valójában az EU-ban senki se beszélt az akác kiírtásáról, és a rendelet szövegéből is egyértelműen kiderül, hogy nem tervezték feltenni a listára, mivel komoly hasznot hoz, és egy vagyonba kerülne kiírtani. Akkor mégis mire volt jó ez a nagy tiltakozás? A Fidesz Facebook oldalán volt olvasható a következő. Írd alá petíciónkat. Védjük meg a magyar földet, a szabad pálinkafőzést és a magyar akácot. Üzenjük Brüsszelnek. Kiállunk értékeinkért és hagyományainkért. Tehát az akácfa egy újabb pont lehetett, amit a kormány segítségével megüzenhettünk Brüsszelnek. A kormány fellépése nem aratott nagy sikert környezetvédelmi körökben, mert az akác sok esetben veszélyezteti a hazai nemzeti parkok élővilágát. Humoros, hogy Magyarország jelenlegi kormánya, ami ha lehet, minden esetben igyekszik kifejezni a hazai értékek iránti feltétlen elköteleződését, éppen egy amerikai fát akar megvédeni, ami káros lehet a magyar fákra. Pedig a menekült kampányuk alapján inkább olyan óriás plakátokra számítottunk volna, mint boldogan kivágni, kiásni, kiírtani a betolakodókat. Vagy fának látszó, fertőző betegségként terjedő valami. Vagy a szaporosságban is verhetetlenek az amerikaiak. De ezeket a sorokat valójában egy LMP-s képviselőtől idéztük. Szerencsére az országos akácnapon Fazekas Sándor egykori vidékfejlesztési miniszter kreatívan áthidalta ezt az ellentmondást a nyilatkozatával, amikor azt mondta, hogy nem osztjuk azt a véleményt, ami balliberális oldalon megfogalmazódik, hogy Észak-Amerikából behurcolt özönnövény lenne az akác. Ami természetesen egy nonsens, hiszen az akácfa amerikai eredete nem egy vélemény, hanem egy tény, de lehet, hogy Fazekas Sándor inkább azt mondaná rá, hogy egy alternatív tény. A Fazekas Sándor által vezetett Hungarikum Bizottság abban az évben az akácfát és külön a biztonság kedvéért az akácmézet is felvette a hungarikumok közé. Ekkor kapta az akác a magyar akác nevet. A Fidesz az akácfát, anélkül, hogy az ellenkezni tudott volna, zászlajára tűzte, kiállította maga mellé a nagygyűlésekre, és megígérte neki, hogy megvédi a gonosz EU-val szemben. Az EU-ban ekkoriban még mindig senki nem beszélt az akácfa kiírtásáról, maximum Orbán Viktor, aki abban az évben személyesen is tárgyalt José Manuel Barrosoval, az Európai Bizottság akkori elnökével, és ahogy Szijjártó Péter fogalmazott, kegyelmet kért a magyar akácoknak. És José Manuel Barroso ezt meg is adta. Ekkor állítólag Orbán Viktor úgy megörült, hogy örömében fel is kiáltott. Hajrá, magyar akác! Hajrá, magyarok!